Nagyszabású afrikanisztika konferenciát rendeztek a Budapesti Közszolgálati Egyetemen, melynek keretein belül a 21. század problémás kérdéseire keresték a választ hazai tudósok, üzletemberek és a fekete kontinenssel foglalkozó szakértők. A konferencia célja nem csak a magyar és az afrikai kultúra közelebb hozásáról szólt, hanem fontos nemzetgazdasági törekvéseket is megfogalmaztak a résztvevők. Dr. Kanizsai Endre mezőgazdasági szakértő elmondása szerint az Afrikával foglalkozók már régóta vártak egy ilyen átfogó konferenciára. Több oka van az Afrikával történő foglalkozásnak. Az egyik az, hogy gazdasági kapcsolatokat csak úgy tudunk építeni, hogyha ismerjük az afrikai történelmet, a hagyományokat és a vallást, ez az egyik. A másik, nem szeretném már közszei számba említeni a migrációs kérdést, de a migrációt is segíti, illetve a migrációs probléma megoldását is segíti, hogyha az afrikai kultúrát, az afrikai problémákat, gazdasági nehézségeket megoldjuk, illetve ehhez recepteket kapunk a viták eredménye alapján. A professzor azt is elmondta, hogy nem csak vitáznak az Afrikát érintő problémákról, a gyakorlatban is tesznek azok megoldásáért. El kell mondjam, hogy pár nap múlva indulunk egy minisztériumi, egyetemi és AHU vegyes delegációval Ugandába, ahol már a tanulmányi, vagy a tangazdaságunk már működik, és a előkészítését eszközöljük annak a szeptemberbe kezdődő szaktanácsadó képzésnek, amelyre esszenciális szüksége van az afrikai népnek, mert több százezer hektárt kiosztottak most írni-olvasni nem tudó emberek között a NEPAD, az új afrikai politikai program keretében, akik nem tudják elolvasni a traktornak a kézikönyvét, és nem tudják elolvasni a vetőmag zsákrait, vagy a műtrágyazsát írtakat. Tehát mi ilyen úgynevezett field extensionisteket, tehát területi szaktanácsadókat kívánunk képezni nagyon gyorsan, egy 7-8 hetes intenzív tanfolyam keretében, amit aztán át szeretnénk vinni a régi brit kelet-afrikai többi országba, Ugandába, Tanzániába és Kenyába. Dr. Tarrósi István még elmagyarázta stábunknak, hogy miért ilyen fontos a magyar tudósoknak az, hogy Afrikáról értekezzenek. Nem egy aspektusból érdemes ezt nézni és szükséges nézni, hanem nagyon szertágazó, nagyon sokszínű, és ezért több aspektust kell összehoznunk. Ma itt egyébként antropológusok, néprajzosok, közgazdászok, politológusok, történészek, sokan vagyunk jelen, tudásokkal, sok különböző tudással, és ebből tud összejönni a mi tudásunkból, közösen tud összejönni egy olyan Afrika tudás, amit aztán el lehet mondani az embereknek. A másik megközelítés, az pedig biztos a kormányzat szintje, a mindenkori kormányzat szintje. Nem kérdés, hogy szükség van ezekre a tudásokra, amiket mi át tudunk adni, azért, mert a magyar kormányzat ebben az új külpolitikai gondolkodásban, külgazdaság alapú politikai, külpolitikai gondolkodásban Afrika felé is újból nyit. Ahhoz, hogy ez sikeres legyen, nélkülözhetetlen azoknak az Afrika tudásoknak a sokasága, amiket a magyar tudományos élet, a tudományos afrikanisztikai élet és a civil társadalom képes becsatornázni.